Mi a család? Az ember természeténél fogva társas lény. Egyedül nem is tudna fennmaradni. Ezért alkot közösséget a legközelebbi rokonaival, amit kezdetben a szokásjog szabályozott. A család magánjogi formája az idők során változott, de mindig egy férfi és egy nő kapcsolatán alapult. Legalapvető funkciója a vérségi leszármazás biztosítása és a biztonság megteremtése. A család érzelmi közösség. A szülők együtt adják a szerető közeget, az érzelmi stabilitást a gyermek számára. Az apa elsősorban kifelé, a társadalom irányában képviseli a családot, míg az anya belsőleg működteti. Ha bármelyik fél hiányzik, akkor nem ideális, hanem csonka családról beszélünk. Az ilyen közegben felnövekvő gyermekek általában érzelmileg labilisabbak és kiszolgáltatottabbak a manipulációnak. A család szolidaritás közösség is. Esetlegesen magába foglalhatja a segítőket, rászoruló távolabbi rokonokat és barátokat. Ez utóbbi funkció bizonyos korokban olyan erős volt, hogy átmenetileg felülírta a monogámia követelményét is. A többnejűség vagy többférjűség azonban a nyugati kultúrkörben sosem volt elfogadott. A család morális közösség. A szülők határozzák meg a szellemi színvonalát és értékrendet közvetítenek a gyermekeknek. A család természetesen gazdasági közösség is, a végső elosztás helye, ahol a javakból a személyek nem érdemeik, hanem szükségleteik alapján részesülnek. A család tehát a társadalom alapegysége, a közösség és a részesedés megtapasztalásának elsődleges színtere. Itt történik a szocializáció, a magatartási normák elsajátítása, és így a humán erőforrás legtermészetesebb utánpótlása. A család intézményére a történelem során több veszély is leselkedett. Az első veszélyt az ipari forradalom jelentette. A szülők innentől kezdve kevesebb időt tölthettek gyermekeikkel, s így csökkent az érzelmi biztonság, így a rájuk gyakorolható befolyás mértéke is. A következő veszélyt a jóléti állam jelentette. A kötelező közoktatás, a nyugdíj és a szociális ellátórendszerek kiépülése aláásta a család szolidaritási funkcióját. A marxisták úgy gondolják, ha megszűnik a magántulajdon, akkor nem lesz szükség családra sem. E meggyőződésüket osztják a neomarxisták is. Ők többek között azt a nézetet terjesztik, hogy az ember tetszőlegesen megválaszthatja nemét, és bárki családot alkothat bárkivel, aki iránt gyengéd érzelmeket táplál. A család tehát, bár a világ legtermészetesebb jelensége, ma mégis védelemre szorul. Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót! Kövesd az Axioma tartalmait YouTube, Facebook, Instagram, Twitter és TikTok csatornáinkon, vagy látogass el honlapunkra, az axioma.hu-ra, ahol a hírlevelünkre is feliratkozhatsz.